Sziasztok! A mai étel nem lesz más, mint a zöld pesztós csirké. Ez a csirke félbe van vágva és egészbe van megsütve sütőben. Ám az a probléma, hogy a sütéskor, mint meg annyi más húsrésznél, hogyha nem takarjuk le, akkor bizony hazavághatja a sütőt. Méghozzá így. A takarítás előtt azonban megmutatom a receptet, tehát ilyen volt, és ilyen lett. Viszont, ahogy mondtam, ez az étel is úgy készül, hogy ugye a sütőben való sütéstől lesz igazán szaftos és omlós ez a csirke, amit egyébként nagyon egyszerűen ízesítek, mert nem használok hozzá semmi más, csak durva szemű tengeri sót. Fogjuk a fokhagymát, és a fokhagymából is ilyen nagy szeleteket vágunk, és ezeket is betesszük így a bőr alá, és nagyon egyszerűen félretéve, szobahőmérsékleten, így hagyjuk, hogy körülbelül egy jó fél órát álljon. Na, amíg áll, addig megmutatom, hogy hogy kell elbánni a sütővel. Tehát kérem szépen, hogyan takarít Lázár séf? Na, hát először is ugye van itt egy olyan felület, ami eléggé felületes, mint hogy zsíros. Ugye ezek azok a szennyeződések, ami sütés közben ugye keletkeznek. Ennek a nagy része zsír. Zöldek szeretnénk lenni, tehát nem véletlenül a recept is zöld, ugye? Zöld fűszereket, illetve rengeteg zöld alapanyagot használtam. Azért, mert szeretnék rávilágítani, hogy nem csak zsíroldóval és különböző kemikáliákkal lehet tisztítani a sütőt, vagy éppen a konyhát, hanem van egy nagyon természetes és egyszerű módja ennek, ilyen például az ecet, a tengeri só, a használt szivacs, illetve a már fonnyat állapotban lévő citrom. Mert hogy egyébként, hogyha egy jó, erős zsíroldóval például befújom a sütőt, és utána azt kimosom, majd az ezzel beszennyezett szivacsot éppen a lefolyóba ürítem ki, vagy éppen kidobom a szenébe, majd nagyjából ugyanannyi kárt teszek, mint amennyit magamnak, haszonnak el tudok könyvelni. Szóval nem fenntartható. Így. Kicsit be. Így. Fogod, és a már langyos sütőre először is itt erre a felületre rácsöpögteted. Az a lényeg, hogy még langyos legyen. Így. Hagy álljon. Tehát a többit behúzod ide. Így. És erre szépen adsz nagy szemű tengeri sót. Ilyenkor arra vigyázzál, hogy ne lélegezz be azt a szagot, hogy azt a kipárolgó ecetet, ami jön, mert az egy kicsit megkaparja a torkodat. Sikál is, ugyanakkor meg eltávolítja a zsír nagy részét az ecettel karöltve. Most jön a citrom. Félbevágod, és így megvan a természetes szivacsod. És elkezded szépen dörzsölni. Jó átdörzsölöd vele, és hagyod körülbelül egy jó 10 percet hatni. Nézd meg, milyen szépen hozza föl. Tiszta fekete. Természetesen ez működik még ugye a lapoknál is, hiszen a lapokra rá szokott égni az a zsír, ami egyébként kifut, és ráég mondjuk az alsó részre az edénynek, nincs rendesen elmosva, vagy el van mosva, de nem jön le, és a meleg hatására újból feloldódik, majd ráég erre a felületre. És nem tudod sehogy se levenni. Ha dörzsis résszel próbálod, akkor se. Úgyhogy itt ugyanaz a technika, jön egy kis ecet, jön egy kis só, és az egészet szépen a citrommal elkezdett bedörzsölni. Hát ide is egy idő után ugye berakódik, és nagyon rettenetesen csúnya lesz. Hát ezt fogom, és ugyanígy ide behúzom, és bedörzsölöm. Természetesen ugye ez le van szigetelve belülről, és nem tud lefolyni, mert különben megrázna az áram, de hogyha ezt az ecetes levet ide bejuttatjátok, akkor ez is nagyon szépen kitisztítható. Hogyan fog ez kijönni? Természetesen, ha most szivacsal nekiesünk, úgy nem. Ez szükségünk van még gőzre. A sót viszont a sütőből el kell még azért takarítás előtt távolítani, már mielőtt még rátenném a gőzre. Úgyhogy fogom ezt az akkumulátort, beteszem ide, és már is működik a porszívó. Veszünk egy kisebb fejet, és ugye ez azért jó, mert nem kell hozzá madzag. És, de ha másik, hogy bármit kiszív.
amikor már zölden világít a gőz, masína, akkor jöhet, ezt nézzétek. De viszi. Azt nézd, látjátok? Ne lepődjetek, mert ugye természetesen ez a felület még nem teljesen tiszta, ugyanis ez a rész, amit még láttatok rajta, hát nézzétek meg, hogy leszedi, az belül is van, tehát a másik oldalán is, úgyhogy mindjárt kiszedem az üveget, ez csak az első része a dolognak, csak itt most végigmegyek rajta, és utána jöhet a belső rész is. Mindent felszed, ezt nézd. Na és így pofon egyszerű. Na kérem szépen, utolsó simítások, száraz ruhás törölgetés. Na tessék, nem lett csúnyább, na, mintha a zsíroldóval csináltam volna, úgyhogy egy kis gőz, egy kis só, egy kis ecet. Hát nézzétek meg, gyerekek, hát azért a séftől nem rossz, nem? Hát még az jelzés itt van, mutatom, hogy ezzel hogy szoktam elbánni. Van egy ilyen kis rész, vagy tartozék, ami ilyen kefés, úgyhogy ezt lepattintom innen, ráteszem ezt, és szépen ezzel kinyomatom innen. Nézzétek, hogy jön ki az a barna lögy. Ez. Mindent kiszed. Oh. Nézzétek meg. Rendet teszek, és akkor visszatérek a csirkére, jó? Hogy mit is lehet vele csinálni. Figyeljetek, nagyon jó. Mondjuk, itt van. Egy pohár víz. Ami mondjuk kiborul, bepattintod, benyomod. Kiszívja. Kiszívja a porszívó. Imádom. Állt a csirke tehát fél órát, addig megtisztult a konyha, és most jön a lényeg, hogy ilyen nemes egyszerűséggel először bőrrel lefelé, egy kis felhevített olívaolajjal teli serpenyőbe tesszük, amire fedőt tudunk rakni. Pám! Mindkét oldalára pirosra sütjük, majd bekenjük a pestóval, mellé tesszük a hagymát, és még a sütőben körülbelül 30-40 percet sütjük. És akkor egy jó 20 perc eltelte után jöhet a kencézés. Azaz, bekenjük a csirkét egy kis pestóval. Nem is kevéssel, legalább jó 3 nagy evőkanálnyi kenjetek oda. Jó, neki, hadd szóljon. Érdemes mindenhol szép egyenletesen bekenni. Így mellé helyezni a hagymákat. Így. Azaz, természetesen a fokhagymát is. És akkor egy olyan 170-180 fokos sütőben körülbelül még 30-40 perc. És akkor íme, ezt nézzétek. Itt van a kis csibe. Hogyan kell tálalni? Nagyon egyszerűen. De gyönyörű. Ráteszitek egy tálra. Jöhet a rengeteg hagyma is. Így, ezt ide mellé. Ez a körete. Új hagyma, fokhagymával, karöltve. Ez az. Jó, hát egy kis krumplit tegyetek mellé, ha gondoljátok, de ez a nagy fokhagyma, ez az új fokhagyma, az mindent visz. Oda néz. Igen. Majd új konyhát azért letörlöm. Megint tisztasít minden. De mutatok azért egy belső képet is, hogy lássátok, hogy hogyan is néz ki, mert innen vágom, és csak mennyire szaftos, mennyire puha. Ó, mennyire omlós. Hát na, így néz ki. A melje. Azt nézd. Levágom neked. Így. Ezt nézd. És ha levágsz egy ilyen szeletet, így, ezt fogod, belemeríted ebbe a szavba, nézd meg, így,
És ezt így, ha megeszed, akkor Mennyországba találod magadat. Mert ugyanis ez ennyire szaftos és puha. Ráteszel egy kis fokhagymát, így, és már lehet is enni. Azt a mindenit. Készítsétek el.